Képzeld el az agyadat úgy, mint egy frissen a városba költözött biciklis futárt, akinek nincs GPS-e, csak egy térképe. Az első napján még nem ismeri az utcákat. Nézi a térképet, megáll, eltéved, visszafordul. A-ból B-be eljutni sok időt és energiát igényel neki. Ha viszont minden nap ugyanazokra a címekre kell kivinni a pizzát, előbb-utóbb rájön, hol vannak a rövidebb utcák, a kis átjárók, a lámpák nélküli kereszteződések, és nem gondolkodik sokat rajta. Egyszerűen arra megy, amerre a legkönnyebb. Pont ezt csinálja az agyad is. Amikor valamit először csinálsz, még térképet néz, figyel, számol, mérlegel. Ha viszont ugyanazt a viselkedést újra és újra megismétled, az agy elkezdi lerövidíteni az utat. Kevesebb energiát használ, kevesebb figyelmet kér. Ezért nehéz az elején, és ezért lesz később természetesebb és könnyebb minden. Nem azért, mert te megváltozol, hanem mert az agyad megtalálta a gyorsabb útvonalat A és B között. Ha a futár analógiánál maradunk, akkor ebben a folyamatban a dopamin olyan, mint egy X a futár térképén. Nem jutalom, hanem egy útvonal bejelölése. Amikor egy viselkedés után gyors és kiszámítható következmény érkezik, az agy oda tesz egy ilyen belső X-et erre az útvonalra, és legközelebb már nem kell keresgélnie, hanem automatikusan arra indul, mert tudja, hogy A-ból B-be ezen az úton tud eljutni a leggyorsabban.